szeretném bemutatni Anasztászia Paramzina női fidemestert Oroszországon, Moszkvából. Здравствуйте. Здравствуйте. Привет. Настя, скажите несколько слов про вас. Нехай слов Машеем Магарова. Когда вы родились? Какие у вас титулы? Мне 16 лет, я учусь еще в школе. Még iskolába tanulok, 16 éves vagyok. Вот, занимаюсь шахматами, как вы знаете. És ahogy tudja, sakkal is foglalkozom. Кто ваш тренер сейчас? Сейчас меня тренирует Долматов Сергей Викторович. Долматов Сергей Викторович, нагмейстер Москва-бан, ő a тренерем. Ну, занимаюсь я Кристина Дворковича. És van egy ilyen Dvorkovics nevű sakklub, ott abban játszik, abban dolgozik. Да? И какие планы у вас в шахматах? Milyen tervei vannak a sakkban? Mr. Csipánk Mira. Természetesen női világbajnok szeretnék lenni. És szeretnék minél hamarabb Oroszország női válogatottjába játszani. И скажите, пожалуйста, какие у вас нормы, какие у вас титули по шахматам? Milyen нормаи vannak és milyen címei vannak a sakkban már 16 éves korában? Ну, сейчас у меня мастер фиде и гроссмейстерская норма. Van egy nagymesteri, nagymesteri normám, mondja ő, és a címe pedig női fidemester, ami eddig van. Два года назад я стал чемпионкой России и вице-чемпионкой Европы. По возрастам, да? На своем возрасте. А múlt évben чемпионом России. Oroszország bajnoka lettem, korosztályos osztályosan bajnoka. До 14 évig, 14 éves koráig, 14 éves kor csoportjában lett országos bajnok. És Európában pedig második helyre, de ez is térmes lett a korosztályos csoportjában. És a mai ebben az évben a harmadik helyzet lettem Moszkva bajnokságával. И как вы думаете, когда вы будете женским гроссмейстером? Есть у вас какие-нибудь планы? Мидгондор, микро лесом, ну и ноги мечта, микро ели леса цель. Я надеюсь, что ага. Тервезем, hogy a legközelebbi évben, tehát egy évben belül a nagy mester lesz. Elég jó, komoly önbizalom van, és hát nagyon jó dolog ez, hogy hiszem magában. Тогда вы верите в себе, что все будет в порядке, и через год будут гроссмейстером. И как вы попали в Будапешт? Скажите, как вы получили информацию, что вот керул в Будапеште, вот шаккозни, вот он капот информацию о том Будапеште. Ну, ребята, которые занимаются на Будапеште, они очень довольны были. Vannak barátaim, akik a klubban van, együtt játszanak velem, és játszottak már Budapesten, elégedettek voltak, és ők ajánlották, hogy Pridlagali meg Budapesten. De. És ők ajánlották, hogy Budapesten sakkozzam. És időben is nagyon jó, hogy a hónap első szombatján kezdődik. És kérdezik, ki ilyen volt egy Pridlagali, akik zavult, pamatják? A van az Antipov nevű sakkmester, aki nagymester, van Ózsi Grasznészer, de? Он любил детство, всегда делает так, да? Да. А я мамин начинал, типа, в детстве ратор, иген. Вот ему нет сейчас, 18, 19, 20, ну, все. А не, вот что? В этом году 17 исполнился. 17, да? Она год не старше. Ага, это ей, да, 17 лет, да, я тут в Будапеште. Да. И... Надеюсь, что когда вы будете в Будапеште, хорошие результаты будут здесь. Хотим еще раз вас видеть, потому что, может быть, одна норма не хватает, надо еще одна норма. Két норма kell a nagymesteri címhez neki, tehát reméljük, hogy ha most megcsinálja, akkor legközelebb is jön hozzá. Oké. Okay. Jó? Спасибо.